Szevasztok, én vagyok Zsenya, ez meg itt Baltokné. Na, hát a szerver megszűnt, mert hát átült minden a gépről, a földgyilkos. Hát szervergyilkos. Ez most egy Suzy MC nevű szerver. Hát nem valami nagy lagmentes, de azért el szoktunk rajta hogy hülyeskedni. Itt vannak ilyen szarok. Telket is ilyen bájitallal kell szerezni, minden szar. Na mindegy. Megyünk itt még survivorozni, valahol bemutassuk elsőnek meg a szervert. Van valami templomszerűség, az valami lebegő sziget, vagy micsoda, ezt nem tudom mi a szar. De szerintem fel lehet úszni rá. De gyere már, nézzük meg. Jó, megírták. Zsenya, lakhatok benne? Nem! Ezek kéne felkiáltani. De az ki az? Nem ismerem! Istenem! Mi van? Rám gerjedt? Meglátta az kénemet, azt megtetszed neki? Istenem! De mi vagy a példa, de hülye? Mi? De te egy dinnye vagy. Én dinnye vagyok. Gyere, hosszunk fel. Wow! Itten. Ott van valaki, vigyázzál! Bolt van nála, és ebbi használni. Mi van nála? Balta. Istenem, a baltánygyilkos megtalált. Baltánygyilkos láncművésszel. Nem baj az. Michael Jackson osztó. Most hogy adjusszunk fel, nem menjünk már. Annyi. Megyek, de gyere már utána akkor. Hát én nem tudok úszni. Hogy nem tudsz úszni? Én gyorsabb vagyok, így is, meg úgy is. Én megfulladok. Majd boldogatom Suzit. Mi? Suzi! Jaj, Suzi, az ugyanaz. Suzi, az ugyanaz, jó? Most hogy tudunk belőle, hogy mondjuk tovább? Nem tudom. De utána... Kérlek, mindjárt megdobjuk. Egy ilyen öngyilkos hajlamú, és ugorj le. Leugrottam. Áú. Te majd meghaltad. Te meg... Basszor vagy. Leugrottam a vízbe. Más volt. De... Van egy kis gond. Egyik sem vezet fel. De hát... Épp ő nem lesz tőled. Gyere már. Itt a baltánygyilkos újra. Leugrottam háztól a vízfele, itt például, tegnap túlzott. Jó. És meg se sebződtem. Ilyet már. Na, ilyen is kell történik. Ilyen lagmentes szervereken. Olyan lagmentes, vagy... Nem sebződsz az első. Ja, az ilyen nagyon lagmentes. Hát ilyen plugin. Olyan plugin van benne te. Van ilyen elhatós, nincs hatás bájitól. Azoknak idén telked meg ilyenek. És csak 3 telked lehet. És max 50x50-es. Ilyen, nekem csak 2 van. 3 max. Pedig... Az de jó, feldobtam. Hol? És mi van fenn? Fa. Sok fa. Ami nem van védve. Na, az Lássuk itt a dzsungelbe, és nem van védve a házak alapból. Na? Szerintem... Na most fentről legalább jó kilátás lesz a fos szerverre. De nem fos, az csak sumié. Jó, az meg mi? Mi a szar az? Mi az a szar? Ez szar. Mi a szar az a faépítmény? Felmasz a fákról. Én szó dzsungelharcos. Vagy Bence mondta. Az már nagy. Amúgy itt sokan vagyok. Jó, tudom már mi ez a kezdőhely bakker. Tudod mi ez, ahol regisztrálunk? Ja, tényleg. Jó, hogy rájöttem. Most lettem megszólítva. Az eltek volna tök jó zsír. Ott van valami terjészt már meg. Login regiszter. 3. Eldobott. Micsoda? Hát elteleportáltam, ami itt nagyon hideg van, de van húva minden. És tűz meg hó is van, szóval hideg van. Várj. Meg kell nyomolni fel, semmit elportálni. Te most hol vagy? Elteleportáltad a cucc. Úgy még TP az is lehet. Ez olyan modern, sunis. Mert már megcsinálhatta van, hogy legyen benne legalább TPA vagy valami.
Fire. Rick Diamond tömbül. Fire forever alone. Én rangot szerzés, te nagyon kemény. Nagyon kemény rangszerzés, te. Mész egy elsen, és nem jó, kiírja, hogy Fire. Visszatudsz fordulni és mész másik Jött irányba. a lagment, te izén vagy az foson. Ja, tényleg azt szerettem volna még bemutatni, hogy nagyon komoly ez a szó. Ha te voltál már a fossabb, menjen el, nem akar. Elfogadod a szerver szabályzatát? Hallod? Ha Itt nem van nagyon nem remész- jó. Mert póka mindenféle fasságban van itt a alatt spawnon. Ezt vágod. Azért. Na most akkor, ha nem remész, akkor sem lesz vége a tesztek, hanem azt írják, hogy fail. És ha igen remész, akkor tovább mész. Hát igen, vissza tudsz menni, hát ez a legkeményebb. Megölhettem másokat? Akkor beszok. Igaz, milyen csinos vagyok ebben a Luciba? Jaj, de hülyén vagyok. Én meg el. Én meg Ez a meg... zsó te! Csak tippelgettem, azt meg el. Én fail! Az a Most tippeltem és. Megint jó! Semmi kell. Lehetem. Pontos. Fail. Hallgass. Na, én már megmutatom. Istenem! Ez hülyeség te! Gyere már, gyere már. Mert például itt vagy. Ezt nézd meg, ezt nézem meg írva. Olvasd el! Na, na. Fontos, hogy a favágáshoz fehészek el. Nem mondod! És nincs benne az a plugin, amikor kijössz a fát és kiesik az egész, akkor minek? Na. Nem? És mi van? Igen, ez nagyon fontos rész. És oda kell lenni a gyapjúra, és meg kell egy gombod, és akkor leszel tag. Többször még egy nyomod meg, akkor is tag leszel. Állj közel a gombhoz. Mondja. Nagyon kemény. Na, Gyere. na, menjünk vissza szerintem itt. Szerintem menjünk valamelyre, mert nagyon szar. Szerintem... Most elmenjünk. Már gondolkoztunk ezen a videón, csak nem sikerült sose csinálnunk, úgyhogy... Oké. Sose sikerült megcsinálni. És ugye ezen a szerveren játszottunk, mert nem találtunk Azt a... szervert. Elkaptad vissza. Nézd meg. Menjünk ebbe a emeletházba. Én megytem nagyba átadottam. Amúgy itt a lépcső, amúgy lefelett, hogy elmondom neked, most látod meg. Nincs ki vagy lépcső, vagy valami szebb lépcső, nem, csak nem egy Mi a szar ez? Ez a lépcső le. Meg ott parkúztunk lefele. Emlékszel? Jaj, És itt egy kibaszott lépcső. úgy eldugták azt a lépcsőt, hogy ez Még halál. Hunger Games De is. még innen nem is látni. De ott egy fa. De állj már bele. Nézd oda. Én nem is lát. Aha. Van kőkemény pár volt. De nincs olyan adventure semmi. Csak a mob harc. A Mr. is mondta, milyen kis sokkal volt. A mi szerverünk sokkal jobb volt, pedig vanília szerverről. Mondjuk el Az meg. finom volt. És törlélje a vanília szerver? Mert finom. Ez legyen a motto. Ja. Először. Ja. Vágó fát te. Hadd. Én vagyok a favágó Józsi, de a fával te. Hol vagy? Elégye a... Nem látom. Hol vagy? Én favágó Józsi. De a favágásos fejszéken nem olvastad el? Minden olvasni nem tudok. Most nem tudja. Hol vagy? Én- Nézd. Kézzék ügyletem, most ki kell engem bannolni, mert nem balta ütöttem ki. Ki van engem bannolni? Helyet se, de én voltam. Elbújok. Engem onnan tudod letenni blokkot. Eláslak, Engem eláslak, onnan nem tudok letenni blokkot. eláslak. Nem voltam itt. Nem láttál semmit. Jó, most Aztán tudjuk, megyünk hogy ki. néz mindenki. Ezt akarjuk ki. Fogolj! Gyorsan fogolj! Dars, nem tudom megdöbbeni. Dars. Na, mi segíthet rajtunk? Rakjon már egy blokkot, Istenem. Essel már valahova, vagy valamit Nem csinálj tudok már. ásni. De jó, megköves pont.
Azt szerintem... Kőkemény egy fám. De azt mutattam, mert akik nem valami nem baltottam ki. Jó, el kell bújni. Megszedtem legfontosabb szabályt. Favágáshoz balta kell. Zoli, És ezzel majd mondják egy bot. Ott egy bot a melkesen, látod? Ott egy bot. Istenem, ezt követni akarta. Mi már heroice. Nem akarom neked előszakolni. Bussál! Pedomaci! Nem tudom. Pedomáció, annyit tudom. Istenem. Bussál! Nem tudok futni, már kezd érni. Lazulj, töm! Lopjuk el te! Ne viszont mélybe. Én egy Gál Józsi. Gál, az ki? Ennyi komokosság a telepről. Köszönöm. Ja, Istenem, hon vagy? Kiadatom, ugyan az, hogy te elmegyek. Én begyek ebbe a épületbe, te nem jössz? És ott mi van? Nem tudom, azt tudom megnézni. Igen, megnézni. Akár már 2 hete jártunk ezen a szaron. Mi a szar? Na meg Nézd meg, milyen csodaszép levegőfákja. Hú, Ez tiszta Minecraft. Na, ez mi ez? Jó, Nem lassú. ilyenkor szoktam fent lenni, és nem se tudom, kik vagytok. Istenem. Nem is tudja, ki vagyok, de mindig... Azért köszön, nem? Aja, Hát vágod. csak akkor menj, ha ég a lampa. Ég anyád. És hol kell menni? Hát, ezt nem értem. Valami szerver titok, hogy Hallod? Titkolóz, nem tudjuk, hol kell menni. nagy titok. Titkolóznak te. Büntes megöltem, hogy titkolóznak. Miért kell titkolózni, csak hülyék? Nem értem őket. Értem. Amúgy ennek eredeti tulaja, aki csinálta ezt a post, az Sumi. Jé, mi van itt te? Itt a spawn mögötte. Azt a... Te. Bebugolt üveg és tudok kereskedni a folyósival, te. Tudok kereskedni a folyósival. Tök zsír. Ja, én meg nem Ez nem a spawnnak a hátsó része? Vagy ez nem az? Nem, ez a templom. Ja, tényleg. Man. Ott egy enchant table, nézzük már, mert lehet enchantolni rajta. Nézzük már, ott egy enchant table. Hol? Ott ki van építkezve, gyakoriban, meg ilyen cuccok volt. Hát itt a templom. De itt a paraszt. Valósi az nem ember, jegyezd meg. Ja, igen. Valósi az nem ember. Ez nem ember, hanem állat. Te az Krizi, mit adsz nekem? Nem ér meg. Nem. Öljük meg. Nem lehet. Ott sem bírjuk megölni. Mondom, Valósit nem embernek megölni. Szerintem bemutassuk nekik a házukat, vagy nem mutassuk be a házunkat. Ánymér fos. Mi? Ánymér fos. Én hogy be van. Egész szerver az szerintem. De... Mondjuk azért... Bannolta nem tudom hány órája, mert ő beszólt adminnak. Azért, mert Beoldottam. magyarázd már, mit mondtál nekik, mert... Én is emlékszem. Ami olyasmi, hogy Suzi, jó a sunid, jössz velem? Nem, ilyesmi. De nem tudom már pontosan. Ez már kipadott a pályára. Meg azt írta neki, hogy Suzi azt mondta, hogy csinál egy versenyt. Zoli Ja, meg igen, ráírta, hogy igen, mindenki fejt a szervehelyen, mindenki írt, hogy szia Suzi, kapsz ópidon, még ilyenek. Mondom, mennyi nagyítós ember van meg. És már abszolút ne csináljam ezt. De elhagytam abba. Verseny! 15 000 dorcsi. Mondom, jó, mi a feladat? Ki nyal neked jobban vagy mi? Ki nyal neked jobban? De Istenem! Ez kibannolt. hány óra, meg az amúgy célzott, na most ez mentem. Ja. Megköcsög. De szerintem menjünk inkább, most már eleget mondtuk a szerverről. Szerintem már most mindjárt menjünk akkor a szalma, de Fussunk el a házunkhoz, futulásra. szerintem csináljunk egy olyat, hogy ennyi lesz az első rész, és akkor majd folytassuk a második részt. Szerintem nem lesz bele a ideigórlátba. Azt szavaztuk. Csotok.